A kezelési terv szabályozási keretet ad. Rögzíti a világörökségi területre vonatkozó adatokat, előírásokat, a lehetséges fejlesztési irányokat, az értékek fennmaradását szolgáló használat szabályait. A kezelési terveket a területrendezési tervekkel, a településrendezési eszközökkel történő összhang megteremtése érdekében az érintett önkormányzatokkal egyeztetni kell. A törvényjavaslat rögzíti, hogy a kiemelkedő egyetemes értékek megőrzése az azzal összeegyeztethető haszonvételek biztosítása érdekében a területfelhasználás rendjét, a területhasználat szabályait érintően a területrendezési eszközöket, a területrendezési tervet módosítani, felülvizsgálni, a világörökségi terület értékeit érő káros hatások bekövetkezését megelőzni, a károkat elhárítani, csökkenteni, valamint a területet érintő változtatást végezni a kezelési tervnek megfelelően lehet. Tisztelt Országgyűlés, tisztelt képviselőtársak! Külön kell szólni a világörökségi és a világörökség várományosi területeink megismerésének, bemutatásának jelentőségéről. Ezek az ismeretanyagok, ismeretek terjesztése ösztönzően hathat a nemzeti identitás megőrzésére, megújítására, de a turizmus fejlesztésére is. Világörökségi helyszíneink közül több olyan megyében található, amelyek az ország kevésbé fejlett északi, illetve keleti részeiben fekszenek. A turizmus fejlesztése számukra és vonzáskörzetük számára egyértelműen kitörési pont lehet. A világörökségi helyszínek fejlesztése úgy a munkahelyteremtésre, mint a mikro-, kis- és középvállalkozások fejlesztésére, úgy az oktatásra, mint a turizmusra kedvezően hat. A határon átnyúló helyszínek gondozása a nemzetközi együttműködés fontos szintere. A határon átnyúló helyszínek esetében a szabályozási terület gondozása nem nélkülözheti a határon túli kezelőszervekkel való kapcsolatok fejlesztését sem. Tisztelt képviselőtársaim! A kezelési tervek a feladatokról szólnak, azokat szabályozzák. A feladatok végrehajtásához szükség van a szervezeti és a személyi feltételek biztosítására, és természetesen finanszírozásra is. A világörökségi területek kezelését a világörökségi gondnokság a világörökségi kezelési terv alapján látja el. A gondnokság nem közhatalmi szerv, nem lát el hatósági és igazgatási feladatokat. A feladatok ellátásához forrásra van szükség. Az állam a finanszírozás forrását a központi költségvetésből biztosítja. A támogatás a világörökségi területtel kapcsolatos ismeretek terjesztésétől, oktatásától kezdődően a szakértők és a kutatások finanszírozásán keresztül egészen a világörökségi terület fejlesztésével kapcsolatos beruházások támogatásáig terjedhet. Egy jól előkészített, széleskörű egyeztetésen nyugvó anyagot fogadhatunk el. Köszönöm megtisztelő figyelmüket! Köszönöm szépen, képviselő úr, a következő hozzászóló, Demeter Ervin, fideszes képviselő. Köszönöm szépen a szót, tisztelt elnök úr, tisztelt ház. Sok hozzászólásban hallottunk az előkészítésről, annak visszanyúló gyökereiről, elismerve egymás érdemeit, sőt még indirekt módon Hiller István képviselőtársunk is megdicsérte magát, hogy lám-lám az a törvény került nagy vonalaiban az asztalunkra. Ezért ennek tiszteletben tartásával talán érdemes egy másik aspektusból, vagy úgy gondolom, hogy egy másik aspektusát is érdemes a tárgyalásnál felvetni. Tisztelt ház, tisztelt elnök úr, az, hogy ma itt a világörökségi törvény tárgyaljuk, abban jelentős szerepe van a szocialistáknak. Szerepe és nem érdeme nyilvánvalóan, sőt, azt sem állítom, hogy ez a szerep, ez pozitív, inkább az ellenkezője jár közelebb az igazsághoz. És jelentős szerepe van, hogy ma itt ezt a törvényt tudjuk tárgyalni a tokai borászoknak és a civil szervezeteknek, azoknak a kurucos harcoknak, amik megítélésem szerint a törvény elkészítéséhez és tárgyalásához vezettek. Történt ugyanis még 2002 nyarán, hogy megfelelő előkészítést követően, és itt egy zárójel erejéig a megfelelő előkészítésnél, úgy gondolom, hogy köszönet illeti az akkori szakaparátus vezetőit, hiszen több éves, talán évtizedes munkája van benne, tehát köszönet illeti Tardi János államtitkár urat, sokat tett azért, hogy a világörökségi terület legyen Tokaj hegyalja. Tehát történt ennek a 2002-es évnek a nyarán, hogy a
tokaji borvidék egyedülálló és különleges értékeit, a több száz éve folyamatosan létező kivételes természeti adottságokat és az ott élő emberek földhasználati módjának, a szőlőtermesztésnek egy rendkívüli és egyedülálló harmóniáját elismerte az UNESCO, amikor a tokaji borvidéket kultúrtájként különálló magterülettel és ezt övező egységes védőzónával a világörökség részének nyilvánította. Minden világörökségi területen, de különösen a kultúrtáj világörökségi területen kiemelt cél ennek a kultúrtáj értékeit megőrizni, megvédeni, és van egy nagyon fontos harmadik rész is, fejleszteni. Tehát olyan fejlesztési alternatívákat kidolgozni az értékek megőrzésének a keretei között, egy olyan fejlesztési alternatívákat kidolgozni, amik hozzájárulnak jövedelmező, munkahelyteremtő lehetőségekhez, és alapvetően az ott élő embereknek a lehetőségeit, az életminőségét is növelik. Most ezt követően, mikor világörökségi területté vált a tokaji borvidék, a szocialisták vállalkozói tagozatának egykori elnöke nagyívű grandiózus terveként, hogy Magyarországon 10 ilyen hulladék vagy biomassa erőmű létesítéséhez kezdett hozzá, aminek első lépéseként a 10-ből Miskolcon szeretett volna egy ilyen biomassa erőművet építeni, erre nem volt ott lehetőség, a szabályok nem bírták el, ezért a közeli Szerencs városát szemelte ki, ahol egy jó partnerről talált a Szerencs akkori szocialista polgármester asszonyával. Egymás kezébe csaptak, sőt, olyan területet jelöltek ki, illetve vásárolt meg a vállalkozó, ami nagy valószínűséggel a polgármester asszony egyéni érdekeit is kiválóan szolgálta. Összeállt a szocialista mutyi, egy kicsit még megfűszerezték, hogy a engedélyezési eljárásban résztvevő két köztisztviselő bekerült a cégnek a felügyelő bizottságába, hogy a kép kerek legyen, és az a helyzet állt elő, hogy a mai napig ennek következtében érvényes építési engedéllyel rendelkeznek a világörökségi területen egy 50 megawattos erőmű építésére, amire az UNESCO-nak is már feltűnt, felkapta a fejét, és elindultak különböző eljárások. De a tokaji borászok harca volt az igazi, aminek az volt a konklúziója, hogy jogszabályi védelem nélkül nem akadályozható ez meg. Hősiesen, kuruszmódra harcoltak, és ennek következtében jutottunk el oda, hogy megkerülhetetlen, elengedhetetlen, hogy törvény, nemzeti törvény erejével védjük a világörökségi területünket, illetve az ottani kultúrtájat és annak a megmaradását. Rövid bevezető után azért fontosnak tartom, hogy a törvény, a konkrét törvény apropójából néhány szót váltsak a védettségről, a kezelési tervről és végül, de nem utolsó sorban a pénzről. Védettség. A törvény rendelkezik a védettségről, és azt mondja a legelején, hogy ez a védettség alapvetően ugye a kulturális örökségi védelmet élvező területekre és a természetvédelmi területekre, tehát a két konkrét törvény által meghatározott védettségekre terjed ki, és további oltalmat, további védettséget nem keletkeztet. A 8 világörökségi helyszín közül ez a két említett törvény védettséget ad 7-nek, egyetlen egynek nem, Tokaj hegyaljának. Tokaj hegyalja, a tokaji borvidék, mint világörökségi érték nem szerepel, és nem bír ilyen törvényi védettséget, ezért elengedhetetlennek tartom, hogy ezt a hiányosságát a törvénynek minél előbb orvosoljuk. Az a javaslat, hogy a örökségvédelmi törvény a kultúrtáj jogi szabályozását is tartalmazza. Abban a helyzetben vagyunk, hogy 2012. január 1-én fog e törvény hatályba lépni. Reményeim szerint elegendő idő ez arra, hogy ezt az apró, de igen fontos részt is helyére tegyük. Ezért egy technikai jellegű módosító javaslatot fogok benyújtani, ami megnyitja ezt a szakaszt, azzal a szándékkal, hogyha
e törvény keretei között a hátralevő rövid időbe lehetőségünk van megoldást találni, akkor találjuk meg, illetve ha az idő rövidnek bizonyul, akkor még ebben az évben, legkésőbb ősszel oldjuk meg ezt a problémát, mert alapvetően innen indultunk el, és talán a legfontosabb eleme a tokaiak, a tokai hegyaljaiak szempontjából. A másik a kezelési terv kérdése. Kezelési tervek zömében, mint ahogy Ivanics képviselő társam mondta, elkészültek, aktualizálni kicsit kell rajta csiszolni, és arra a megfelelő rangra, a javaslat szerint kormányrendeletre emelni, ami annak az érvényesítését lehetővé teszi. Hiszen Tokaj hegyalján is létezett természetesen kezelési terv, amikor meg kellett alkotni, akkor az előbb említett szocialista polgármester asszony rá is bólintott, csak éppen amikor vélt vagy valós érdekei úgy kívánták, akkor egyszerűen átnézett rajta. Tehát a kezelési tervnek fontos a legalább kormányrendeleti szintre emelése, illetve megfontolásra ajánlom, hogy tehát más hasonló szintű terv, mondjuk az országos rendezési terv, vagy az építési törvény, ezek törvényi előírások, ezért számos kérdést felvethet, hogy egy kormány szintű rendelettel hogyan sikerül ezt harmóniába állítani, elképzelhetők jogi megoldások, de nagy tisztelettel felhívnám az előterjesztő figyelmét arra, hogy ebből adódhatnak nehézségek. A másik fontos szempont, amit javasolok figyelembe venni a kezelési terv elkészítésének a szabályozásánál, hogy ezeknél a kezelési tervek készítésénél indokoltnak tartjuk a végrehajtást, tehát a területi végrehajtás, szempontjából és a szakmai szempontok alapján indokoltnak tartjuk, hogy a területi államigazgatási szervek is intézményesítetten, tehát a törvényben foglaltak alapján vehessenek részt a véleményezésben, illetve érdemi véleményezési jogkörük legyen. Ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy ezek a szakigazgatási szervezetek a kormányhivatalok keretei között működnek, tehát javaslom a mellékletben felsorolt egyeztetési tárcáknál, talán 7 van, beemelni a közigazgatási és igazságügyi minisztériumot is. És hát végül, de nem utolsó sorban a pénzről, a kulturális örökségünk védelme és annak finanszírozása megítélésem szerint nem jól működik, és a jelenlegi keretei között alkalmatlan arra, hogy jól működjön. Ennek az az oka, hogy rendelkezünk egy nagyon erős öntudattal, erős szakmai értelmiséggel, küldetéstudattal, az értékeink megőrzésében teljes mértékben a maximumra törekszünk. Tehát a kulturális örökségvédelmi hivatalok, ha meglátnak egy műemléket, műemlék jellegű épületet, maximális védettségre törekednek, nyögnek is ettől sokan, de ez egy elhivatottság, ez egy érthető és akceptálható álláspont. A probléma nem itt van, hanem a probléma ott következik, hogy az ehhez szükséges finanszírozási források jelentős ideje, nemhogy összhangban nincsenek, hanem szinte minimálisak és a nullához közelítenek. Tehát van egy maximális törekvés és elvárás, és van egy minimálisnak sem tekinthető anyagi forrás és finanszírozás. Ez hosszú távon nyilván nem fog működni. Nekünk adódott már a polgári kormánynak az a feladat, hogy ezt összhangba hozza, annak érdekében, hogy ez a feladat valamilyen szinten elvégezhető legyen. De ami a konkrét részét illeti a törvény megvalósításának, nekem szimpatikus volt, amit Hiller István képviselőtársunk mondott, hogy a 400 millió az nem sok, de mondjuk annál több, 400 millió forinttal több annál, amin a múltkor megakadt a törvény, 2009 őszén kezdtük el tárgyalni a törvényt, és azon állt meg, és azon akadt meg, hogy nem volt hozzá semmilyen költségvetési forrás. Ez a 400 millió forint talán arra elegendő lesz, hogy a kezelési terveken csiszoljuk, aktualizáljuk, és a törvényben foglalt gondnoksági intézményrendszer felálljon.
Tehát az első lépésre ez az összeg megítélésem szerint elegendő. Természetesen a törvény 4-es pontban rendelkezik egy finanszírozás fejezettel, ami mondatának csak az első részét fedi le a jelenlegi finanszírozás. Itt felsorolja még a további feladatokat, de én úgy gondolom, hogy a leghosszabb út is az első lépéssel kezdődik. Tehát én a magam részéről nagyon örülök, hogy sikerült a kormánynak 400 millió forintot ennek a törvényjavaslat megvalósítása mellé állítani, mert ettől tudott egyáltalán bekerülni ide a parlament elé, és ettől nyílik meg a lehetőség arra, hogy ezt a törvényt elfogadjuk. Erre biztatni szeretnék mindenkit, mert meglátásom szerint, és ebbe szinte mindenkivel egyetértünk az előttünk szólóakban, hogy egy jó törvény születik. Az ördög a részletekben is lesz, tehát a kezelési tervek elkészítése még egy külön feladat, de ami nekünk tennivalónk van a törvényalkotás területén, ott egy feladatot látok még, azt a tennivalót, hogy az örökségvédelmi törvény a tokai borvidéken megfelelő védelmet terjesszük ki rá, és akkor, hogyha ezt meg tudjuk oldani, akkor mindannyian jó szívvel nyomhatjuk meg az igen gombot. Köszönöm szépen a megtisztelő figyelmüket! Két perces reagálásra következik Zsiga Marcell, a Fidesz képviselője. Köszönöm szépen, tisztelt elnök úr, tisztelt országgyűlés. Észak-Kelet-Magyarországon két helyszín büszkélkedhet a világörökségi cím birtoklásával. Az UNESCO által 1972-ben alapított világörökségprogram célja az emberiség kulturális és természeti örökségének nyilvántartásba vétele. Miskolci polgárként büszke vagyok arra, hogy lakókörnyezetemhez közel két helyszínnel kapcsolatban beszélhetünk világörökségi helyszínről, az Aggteleki karszt esetében, illetve a Tokaj-hegyalja történelmi borvidék esetében. Mindkét térség gazdaságilag elmaradott térség, így azt bátran állíthatjuk, hogy mindkét térség számára kitörési pont lehet, hogy a világörökségi cím birtokában felhívja magára a figyelmet. Mind az idegenforgalom, mind a mezőgazdaság, beleértve utóbbiba a hegyaljai szőlőművelést, illetve például az aggteleki karsztvidék állattenyésztési és vadgazdálkodási lehetőségeit, reményt és munkalehetőséget jelenthet az ott élők számára. Az idegenforgalommal kapcsolatban kiemelhetjük és említhetjük azt is, hogy a kultúra milyen szerepet tölt be, hiszen az aggteleki cseppkőbarlang, illetőleg számos tokaj-hegyaljai település ad teret és helyt évről évre a különféle zenei fesztiváloknak, új dimenzióba és új helyszínekre helyezve a klasszikus zenei előadásokat. Úgy hiszem, hogy az előbb elmondottak alapján bárki megbizonyosodhat arról, hogy a két helyszín méltó arra, hogy az UNESCO programjába illeszkedjen, és a jelenleg tárgyalt törvényjavaslat segítségével óvjuk és megőrizzük azt a következő generációk számára. Köszönöm a figyelmüket! A következő felszólaló Hoppál Péter, a Fidesz képviselője. Öné a szó. Köszönöm szépen a szót, elnök úr, tisztelt országgyűlés. Az UNESCO világörökségi listára történő felkerülés az egyfajta védelmet jelent, hiszen nagyon jelentős védjegy azoknak az objektumoknak a számára, amelyek ebben a megtiszteltetésben részesülhetnek, hogy világörökségi védettséget kaphatnak. Magyarország azt mondhatja el, hogy ezeket az objektumokat részben kaptuk a mielőttünk itt élt kultúráktól, részben egyetemes értékként teremtődtek meg, részben természeti környezetünk részeivé váltak sajátunká, és részben pedig a magyar szellem által létrehozott értékekről beszélünk. Az országunknak a felelőssége ezekkel az objektumokkal kapcsolatban az, hogy ezeket az értékeket fenntartsuk és megőrizzük a jövő generációi számára. Erre is kaptunk tulajdonképpen feladatot az UNESCO-tól. Kicsit ez olyan kérdés, mint a közgazdaságtan egyik fontos fogalma, az ökológiai lábnyom fogalma, amely arra buzdítja a mai generációkat, hogy a megkapott, az előző generációktól megkapott értékes erőforrásainkkal úgy gazdálkodjunk, hogy az utánunk, következő utánunk jövő nemzedékek is
használni tudják teljes értékükben azokat. Ugyanígy egy kicsit ezzel a hasonlattal élve a világörökség részévé vált 8 magyarországi objektumnak is valami ilyesmi szerepe van, tovább kell adnunk, meg kell őriznünk ezt az értéket a jövő számára. A törvény előkészítése kapcsán a Magyarországi Világörökségi Helyszínek Szövetsége és a Nemzeti Erőforrás Minisztériuma azt hiszem, hogy elmondhatjuk, hogy példás együttműködésről tett tanúbizonyságot. Hiszen a szakma és a politika úgy tudott együttműködni, hogy minden olyan felvetést, amelyet ez a szövetség, illetve a világörökségi helyszíneket működtető szervezetek, intézmények, cégek felvetettek, mindezeket a szempontokat a politika elfogadta és beépítette az itt előttünk álló törvényjavaslatban. Ilyen módon jogászok, környezetvédők, marketing szakemberek és civil szervezetek is hozzá tudták tenni a törvényhez mindazt, amire szükség volt, hogy a mai napig eljutsunk. Azt is elmondhatjuk erről a törvénytervezetről, hogy egy kicsikét kormányok feletti törvényről van szó, hiszen itt már a vitában elhangzott előttem, hogy Hiller István korábbi oktatási és kulturális miniszter úr által benyújtott törvényjavaslatnak a lényeges pontjai, az a 3 alap pillére, amelyre épült tulajdonképpen a tervezet, ez be is került és megőrződött, és fontos alapkérdésként benne szerepel a tervezetben. Ilyen módon tehát az itt már taglalt kezelési terv szükségessége, a világörökségi gondnokságnak a kérdése, illetve az állami finanszírozás, az állami forrás bevonásának a kérdése a törvénytervezet 3 alappillére. Elhangzott szintén a vita korábbi szakaszában, hogy ez a 400 millió forintnyi többletforrás annak a megítélése relatív lehet. Nyilvánvalóan mondhatjuk azt, hogy 8 helyszín között, mondjuk, hogyha arányosan kerülne szétosztásra ez a pénz, akkor helyenként, objektumonként egy 50 millió forintos keret az nem feltétlenül jelent nagy fenntartási hozzájárulást ezeknek a helyszíneknek a védésére, fenntartása, működtetésére, illetve hát a bemutatására. Azonban a kormány szándékai szerint ez a 400 millió forint ez egy többletforrás. Jelenleg is működnek ezek a helyszínek, jelenleg is prosperálnak, jelenleg is értékes kínálattal gazdagítják a magyar országimást a külföldi turisták és a belföldi turizmus számára. Tehát a többletforrásnak mindenképpen örülünk, és örülünk annak a kormányzati szándéknak, hogy ezt a 400 millió forintos idén induló költséget a következő években fejleszteni kívánja a Nemzeti Együttműködés kormánya. Az elosztás mikéntjéről azonban nyilvánvalóan még lehet finomításokat tenni. Arról értesültem, hogy az előkészítés időszakában a szakértők azt javasolták, hogy jelenjen meg ennek a forrásnak a felosztásában a területi arányosság. Hát természetes, hogy a területi arányosság vonatkozásában mondjuk a Fertőtó vagy mondjuk Hortobágy pozíciói erősebbek, hiszen hatalmas több 100 hektárnyi területről beszélünk talán. Ugyanakkor nyilván Hollókő, Ófalu belső szűk területe, vagy a pécsi ókeresztény sírkamrák egy szűkebb területre összpontosul. Ilyen értelemben talán fontos lenne más szempontokat is a következőkben majd figyelembe venni, például a keletkezés időszakát, tehát hogy egy régebbi objektum fenntartásában nyilvánvalóan sokkal több felelősség és nagyobb költség jelenhet meg. Ezt a paramétert is a későbbiekben esetleg figyelembe lehetne venni. A pályázati forrásokra, mint önök előtt is ez bizonyára ismert, a korábbi időszakban leginkább a múzeumi feladatot betöltő szervezeteknek volt módja kulturális vonatkozásban. Ezt is változtatni célozta a törvény, úgyhogy ezt is nagyban üdvözöljük, a kormányzati szándék nagyon helyes. Miszerint a jelenleg a világörökségi helyszíneket kezelő intézmények és cégek a törvény nyomán lehetőséget kapnak arra, hogy a kulturális célzatú forrásokra, pályázati forrásokra megnyíljon a lehetőségük pályázni.
Miért fontos ez? Azért fontos, mert nem csak a múzeumi értékek őrzése, hanem a világörökségi értékek őrzése is fontos, hogy külső forrásokat be tudjon vonni. Ilyen módon az Európai Uniós források megnyilására most ezek a cégek is pályázhatnak. Tulajdonképpen most rendeződik ilyen módon a világörökséget kezelő szervezeteknek a jogi státusa, már ami a forráshoz való jutás ügyét illeti. Engedjék meg, hogy annyit röviden fölvessek, hogy ha visszatekintünk Pécs példájára, 2000-ben kaphatta meg ezt a jelentős státust a pécsi ókeresztény sírkamrák és a Cella Szeptihóra épület együttesei, hogy az UNESCO világörökség részévé válhattak. Ez 2000-ben történt, hogyha azt nézzük, hogy milyen módon tudott élni egy szűkebb régió, Baranya megye vagy Pécs városa ezzel a lehetőséggel, azt mondhatjuk, hogy egy ilyen címmel nagyon nagy innováció és nagyon nagy fejlődési potenciál juthat osztályrészül az adott településnek vagy környezetének, hiszen 10 évvel a világörökségi helyszínné válás után, 2000 után 10 évvel, 2010-ben egy másik nagy európai projekt, az Európa Kulturális Fővárosa program részévé válhatott Pécs városa. Ebben meggyőződésünk szerint nagy szerepet játszott a világörökségi védettségi ókeresztény sírkamrák UNESCO védettsége, és azt mondhatjuk, hogy az a terv, ami Baranya megye szomorú leszakítottsága ellenében megpróbálja a kulturális innovációt, a kulturális városfejlesztést, a kulturális ipart, munkahelyteremtést célul kitűzni, az is ezekre az értékekre tud majd építeni reménység szerint. Nyilván ugyanígy van a többi világörökségi helyszínnel, és nyilvánvaló, hogy a már előkészítésben lévő újabb helyszínek is erre törekszenek, hogy a terület kitörési lehetőségét a kultúrában és ebben a turisztikai többletkínálatban határozzák meg. Végül engedjék meg, hogy visszapillantsak erre a mögöttünk hagyott 26 esztendőre, hiszen 1985-ben csatlakozott Magyarország a világörökségi egyezményhez, 85-ben csatlakoztunk, majd két évvel később két helyszín, ugye Budapest és Hollókő már is megkapta az UNESCO-tól a védettséget, tehát két helyszínnel indulhatott el ez a magyarországi, azt mondhatjuk, hogy 93 ezer négyzetméterünkhöz viszonyítottan dicsőséges és nagyvonalú impozáns történet, amit a világörökségi helyszínek jelentenek. És hogyha azt nézzük, hogy a jelenlegi 8 helyszínen felül a magyar várományosi listán 10 további helyszín szerepel, akkor bizakodással mondhatjuk el, hogy ez a kulturális iparnak, a területfejlesztésnek egy olyan szegmense, amelyhez ez a törvény jelentős módon járulhat hozzá. Köszönjük szépen a kormánynak, a helyszínek részéről, hogy olyan szakmai együttműködést folytatott, amelynek következtében ilyen tervezet állt elő, és én bizakodom a tekintetben is, hogy mivel az előkészítés azokat a súlypontokat, amelyek az korábbi kormány vonatkozásában megjelentek, beépítette a tervezetbe, ezért egy egységes, a parlament minden oldalra részéről elfogadott törvény áll előttünk. Köszönöm a szót, elnök úr. Megkérdezem a képviselőtársakat, kíván-e még valaki felszólalni? Igen. Horváth János képviselő úr, legyen kedves bejelentkezni, hogy igen. Úgy tűnik, hogy most sikerült, úgyhogy a rendes hozzászólásra, vagy két percesre most a rendest. Abba tisztában vagyok, hogy képviselő mindig normálisan szólal föl, de akkor 15 perces időkeretre kérjük szépen beállítani. Köszönöm szépen. Elnök úr, tisztelt ház! A világörökségről folytatott tárgyalásunk és vitánk igen tanulságos sokunk számára, és ennek erényeit hallottuk. Engedtessék meg, hogy én
A Budapest Világörökség elnökeként, Budapest Világörökség Alapítvány elnökeként szólaljak meg. Közelről ismerem a főváros világörökségi helyzetét, ami valóban törvényi rendszabályozásra szorul. Amit hallottunk a mai nap során és a tegnapi bevezetőkben, ez mind jó